kis méhek, mikor kikelnek a sejtekből, egy úgynevezett bábing marad a sejteknek a belsejébe, és ez bizony színeződik, használódik. A méhészet témaköre is megjelent a Tolnai Kulturális Központban a novemberi egészséghónap keretében. Az érdeklődők a Fogoly családi méhészet közreműködésével méhviaszos kendőt és ajakápolót készíthettek. Bush Amália szerint az emberek többségének a méhészetről és a méhekről a méz jut eszébe, de számtalan olyan termék is elérhető még, ami hasznosítható és egészséges. Ezen a rendezvényen mi méhviaszos kendőket fogunk készíteni. A méhviaszt azt a méhek állítják elő, vannak nekik viasztermelő mirigyeik. Ők építkezésre használják a kaptárba. Ugye ezeket a jellegzetes hatszögletű hexagon sejteket építik ki belőle, amibe méz kerül, a méhanya petézik bele. Ezeket a kereteket, amiben a méhek mézet holtanak, ezek egy idő után elhasználódnak, és mi ezt leszoktuk selejtezni, kiolvasztjuk belőle a méhviaszt, és mi ezt fel tudjuk használni. Egyrészt visszarakjuk a méheknek műlép formájába, hogy újra ki tudják építeni. A méhviaszt a kőolaj felfedezése előtt világításra is használták, de például gyertyaöntésre is alkalmas. Az eseményen a viaszt pamut anyagba vasalták. Tiszta pamut anyagba, hogyha ezt a méhviaszt beleáztatjuk, belevasaljuk jelen esetben. Ez egy alternatív csomagoló eszköz. Kiváltható vele az alufólia, a folpak. Ez a kendő tulajdonképpen számtalanszor felhasználható. Nedves ruhával kell csak áttörölni. Enyhe tisztítószerrel, hogyha valaki kicsit szennyezettebbé válik, akkor enyhe tisztítószerrel át tudja törölni. Uzsonnát lehet belecsomagolni, élelmiszer csomagolására alkalmas. Szendvicseket bele lehet ugye csomagolni, keltésztákat lefedni vele, nedvességet megtartja például. A vendégek ajakápolót is készíthettek. Az ajakápolóba keverünk most jelen esetben majd egy kis kakaóvajat, meg körömvirágolajat. A körömvirágolajba ugye rendkívül sok jó gyulladást csökkentő hatóanyag megtalálható. A kakaóvaj táplálja a bőrt, a méhviasz pedig meg fogja akadályozni, hogy kiszáradjon a bőr. Ez az ajakápoló, amit itt fogunk készíteni, ez egy kicsit keményebb, mint a klasszik ajakápoló, viszont nagyon sokáig fönnmarad a bőrön. Ez alkalmas egyébként például zsepitől kidörzsölődött orr ápolására is, berepedt bőr ápolására is, hogyha valakinek télen ugye a hidegtől kikérgesedik a bőre a kezén például. Bush Amália a jövőben is szeretne hasonló workshopokat tartani.